Viszont látható, hogy ő sokszor elveszíti a fókuszt, és küzd azzal, mondjuk, hogy belekezdjen egy feladatba. Nagyon sok ADHD-s küzd különböző alvás problémákkal. Egy átlagos 12 éves ADHD-s 20 000-szer több kritikát hall életében, mint egy átlagos gyerek. Az első részben tisztáztuk, hogy az ADHD figyelemszabályozási nehézség, és beszéltünk a hétköznapi jelekről. Most jöjjön a diagnózis, ami mégsem lesz azért diagnózis, ugye, mert nagyon fontos ezt elmondani, hogy a beszélgetés edukációt szolgál, és semmilyen diagnózist nem lehet ez alapján felállítani. Ez mindig szakemberrel való konzultáció és megbeszélés, hogy egy diagnózis föl legyen állítva. Tehát mi nem diagnosztizálunk. Sziasztok! Itt a Kovácsék Podcast. Bemutatom a vendégünket, Pipic Bús Dorottyát, Dórit, ADHD mentor. Szia, Dóri! Szia! 2019 óta ilyen azt beszéltük. Jó. Ki diagnosztizálja az ADHD-t, és mi a folyamat? Csak pszichiáter diagnosztizálhatja az ADHD-t, ráadásul viszonylag szűk azoknak az intézményeknek a száma, akik valóban a diagnózist felállíthatják, mert annyira összetett, tehát annyira sok szakember véleményére van egyszerre szükség, hogy csak bizonyos intézetek tudják ezt bevállalni. Lehet egyébként OEP-es, tehát hogy társadalmilag finanszírozott módon is ezt a vizsgálatot megejteni. Tehát nagyon-nagyon hosszú a várólista felnőtteknél is, meg lehet magánúton is egy-két helyen, de 100 000 forint fölötti, ahogy így most elolvastam a neten a vizsgálatnak az ára. Gyermekeknél pedig, hogyha a társadalombiztosítással szeretnénk fizettetni, akkor a pedagógiai szakszolgálaton keresztül megy. Tehát a pedagógus indítványozhatja a vizsgálatot, illetve a szülő, de a pedagógus segítségével, vagy azon keresztül. Oké, akkor térjünk vissza hozzád, aki téged megkeres, mint ADHD mentort, akkor mi az első dolog, hogy beszélgettek, gondolom, de hogy mit csináltok? Tehát, hogy mi történik nálad? Hát ugye az ADHD mentorság az arról szól, hogy én csak támogatom a személyt abban, hogy megtalálja az ő saját erőforrásait, meg megküzdjön az esetleges problémáival. Hát az első kör igazából arról szól nálam, hogy egyáltalán felmérem, hogy az én kompetenciám-e. Mert nagyon sok esetben előfordul például az, hogy úgy jönnek, hogy egy ADHD-s diagnózissal, és hát felteszem azt a kérdést, hogy milyen kis csecsemő volt, és ott kiderül, hogy kiváló kis csecsemő volt, nem volt problémája, és hogy csak később lett mondjuk egy impulzív, vagy agresszív, vagy dűkezelési problémával élő ember. És azt azért tudni kell, hogy aki ADHD-snak születik, az csecsemőkorában is problémás ADHD-s, tehát hogy itt már mindig fölmerül az, hogy ez már nem is az én kompetenciám, mert lehet, hogy mondjuk valamilyen stressz vagy trauma érte a gyereket, vagy ezt a személyt valamikor az élete folyamán. És hát azt is megnézem. De most várjál, bocs, hogy akkor most ha csöndes, akkor az se annyira jó, meg ha nagyon izgága, az se? A gyerek? Igen, a gyereknél. Tehát hogyha egy felnőttként mondjuk elmesél neked, hogy gyerekként milyen volt. Tehát hogyha felnőttként ő kap tehát hogy egyértelműen hiperaktív vagy dühkiterési problémái vannak, vagy nagyon túlimpulzív olyan módon, hogy az már az életét is befolyásolja, azt azért tehát hogyha ő valóban ADHD-s, az már csecsemőkorában is ADHD-snak kell lennie, tehát hogy én ilyenkor mindig el szoktam irányítani egy olyan helyre, ahol megnézik, hogy nincs-e traumája,
azon kívül hát egy tesztet töltök ki együtt a személlyel, ott felmerülnek az is, hogy például maradtak-e fönt csecsemőkori reflexei. Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy mi az, de hogy vannak olyan reflexei a csecsemőnek, amiből van, vagy nem tudom, most nem akarok hülyeséget mondani, mondjuk 80 darab, és ezeknek a reflexeknek mondjuk 3-4 éves korra le kell épülniük. Az egyik ilyen legismertebb, amit mindenki tud, vagy szerintem láttatok már, hogy a kis csecsemő, amikor így a mellkasához érsz, akkor szétcsapja a kis kezét, az a móró reflex. De ilyen az, hogyha a kezébe beleteszünk valamit, akkor ez a markoló reflex. Na most ezek a reflexek, hogyha nem épülnek le 4 éves koráig a gyereknek, akkor bizonyos idegpályák nem épülnek ki, és az szintén okozhat mindenféle tanulás problémát, meg figyelemzavart, tehát ilyen ADHD-szerű tüneteket. És hogyha a gyereknek az anamnéziséből azt látom, hogy ez felmerülő probléma, akkor megint csak elirányítom valakihez, aki ehhez ért, hogy ezeket a csecsemőkori reflexeket például leépítse. Tehát gyakorlatilag az, hogy egy csecsemő mondjuk nagyon csöndes, tehát amikor minden jó, minden szép, abból nem valószínű, hogy kialakulhat, vagy... Hát abból nem valószínű, hogy agresszív és impulzív, tehát inkább az nem fog. Attól ő még lehet figyelemzavaros, mert nagyon sokszor a figyelem, van egy, amit nem is tudom, ilyen kiskacsának, vagy nem is tudom, hogy szokott a szakirodalom hívni, hogy van az ADHD-s típus, aki csak mereng egész nap, és nem tud a feladatára fókuszálni, és szinte sosincs a jelenben, hanem mindig valahol van, és ő egyébként nem nagyon zavarja az osztályközösséget, vagy a munkahelyen a kollégákat, viszont látható, hogy ő sokszor elveszíti a fókuszt, és küzd azzal, mondjuk, hogy belekezdjen egy feladatba. És mi az, ami kívülről ADHD-nak tűnik, de valójában más? Hát van egy csomó, amiről én nem szeretnék beszélni, hogy mi az a differenciált diagnózis, amit gondolom egy pszichiáter is vagy hát, hogy számba vesz. Viszont amit én azt gondolom, hogy mégiscsak fel szeretném hívni az emberek figyelmét, az pedig a posztraumás stressz-szindróma, illetve a fennálló stressz-szindróma. Voltam egy továbbképzésen, ahol Gyarmati Éva arról mesélt, hogy gyakorlatilag a posztraumás stressz-szindrómának és az ADHD-nak a tünetei szinte teljesen megegyeznek, abban különböznek, hogy a posztraumának van emlékbetörés, amikor valamilyen látvány vagy érzet kiváltja azt, hogy olyan viharosan az emlék újra megjelenjen bennünk, illetve a rémálom. Na most innentől kezdve azért megkülönböztetni általában nagyon nehéz. És én mindenkit arra bátorítok, hogy induljon el egy önismereti úton, mert akkor ez hamar kiderül, hogy meg. De az egyébként is nagyon fontos, hogy ismerjük saját magunkat. Igen. És ugye az elfogadás az még egy nagyon-nagyon fontos. Az alváshiány és az ADHD akkor mennyire függ össze, mennyire hasonlít? Az alvás... stresszről beszéltél, szorongás, stb. Igen. Mondom, ez az alvással is kihat. Igen, nagyon-nagyon sok ADHD-s küzd különböző alvás problémákkal. Ez lehet az elalvásnak a képtelensége, főleg a túlfókuszáló embereknél, hogy annyira kattog az agya valamin, és nem tud róla leállni, mert hogy pont az a képessége nincs meg, hogy ő fókuszt váltson. És akkor ezért aztán kattog, nem tud elaludni, illetve éjszaka fölriad, vagy a fölriadásból nem tud visszaaludni, és nagyon sokszor úgy ébrednek, mint hogyha nem is aludtak volna. Hát, hogy igen. Tehát gyakorlatilag a szorongás, kiégés okozhat koncentrációs
Mindenképpen. gondot is. Tehát nem csak az ADHD okozhat koncentrációs gondot, ezért is ez egy ilyen misszióm, hogy erre is szeretném az emberek figyelmét fölhívni, hogy nagyon lazán bánunk ezzel, hogy most mindenki ADHD-s, de igazából nagyon sokszor ez egy jele, egy fennálló, nagyon erős stressznek, ami utána valami rosszba fog beletorkolni. Trauma, stressz, mikor ad üzenetet? Hasonló üzenetet. Ugye szinte az a baj, hogy a megélt trauma, tehát ez megint csak nem vagyok szakember ebben, de az a tapasztalatom, hogy nagyon hasonló az a tünet, amit a gyerekkorában megélt valaki, vagy valamikor a múltjában megélt traumára olyan válasz, tehát hogy akkor, tehát egy traumát, hogyha nem tudunk feldolgozni, és nem tudjuk valahogy úgy integrálni az életünkbe úgy, ahogy az kéne, akkor az posztraumás tüneteket fog okozni, ami gyakorlatilag nagyon-nagyon hasonlítanak számomra a stressznek a tüneteihez, tehát a fennálló stressznek a tüneteihez. Ugyanúgy nem tudunk figyelni, ugyanúgy csökken a teljesítő képességünk, ugyanúgy ingerlékenyebbek vagyunk, ugyanúgy érzékenyebbek vagyunk, ugyanúgy nem tudunk aludni. De akkor ide kapcsolódik, hogy akkor fontos, hogy ne öndiagnózis Nagyon fontos. hanem forduljunk olyan emberhez, aki ebben tud segíteni. Igen, tehát hogy ezért nagyon-nagyon fontos, mert azért egy posztraumás stressz-szindrómát egy ember szerintem egyedül önmagában nem tud feldolgozni. Illetve lehet, tehát hogy biztosan van, aki fel tudja, de legyen ez az irány, hogy segítséget kérünk. Szóval ne diagnosztizáljuk magunkat. Igen, szerintem nem. Oké. Mik azok a társuló nehézségek, amik gyakran együtt járnak az ADHD-val? Na most nagyon fontos arról beszélni, hogy azokon a tüneteken kívül, amit most elsoroltunk, hogy nem tudja az idejét beosztani, nem tud figyelni, nem tud jó döntést hozni, stb. A személy általában már gyerekkorában ösztönösen ráérez arra, hogy ezt a postást, a dopamint, ezt ő különböző módon tudja egy kicsit feléleszteni, vagy annak a termelődését egy kicsit serkenteni. Ez jobbik esetben a mozgás, az még úgy oké. Izgünk, mozgunk, meg aztán eljárunk edzésre, az még jobb. Viszont az is emeli a dopamin szintet, hogyha valami izgalomba keveredünk bele. Akkor várjál, ha jól értem, akkor a dopamint keresi? Igen, tulajdonképpen a dopamint keresi, tehát a dopamin termelését próbálja tudattalanul serkenteni. És ezért mondjuk veszélyt fog keresni. Tehát ezek az emberek könnyebben kezdenek bele olyan munkába, vagy olyan hobbiba, ami esetleg veszélyes lehet számára. Aztán sajnos a kisgyerek nagyon hamar tehát megérzi azt, hogy erős érzelem is termel dopamint. De mivel a kisgyerekkorunkban, amikor egy ember ADHD-s, annyi bántás és szidás és megalázás éri, hogy tulajdonképpen nem a pozitív érzelmet fogja megtapasztalni, hanem a negatív. Tehát azt fogja észrevenni, hogy könnyen tudok negatív, erős érzelmet kiváltani másokból. Egy negatív spirálba kerül? Igen, mert azutána ő benne egy kis dopaminlöketet hoz, ami miatt ő elkezd újra és újra másokat hergelni. Tehát magyarul előfordul, hogy elkezd másokat szurkálni, vagy gyerekként el tud oda jutni már, hogy opozíciós zavara lesz, ami azt jelenti... hogy szurkálni? Tehát, hogy úgy beleköt másokba... Ja, hogy jó, már megértem. Nem, hanem beleköt másokba, hergel másokat, és akkor nagyon sokszor ugye a pedagógus azt mondja, hogy hát ez direkt engem hergel, a szülő azt érzi, hogy őt nem szereti a gyerek. Pedig nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy igyekszik valahogy ehhez a nyomorú dopaminjához hozzájutni. És ez felnőtt korunkban is megőriz. Tehát, hogy felnőtt korunkra is megtartsuk ezt a jó szokásunkat,
hogy másokat így bánthatunk. Ugyanakkor pontosan azért, mert nagyon sok minden okán nehezen tud egy ADHD-s beilleszkedni, ugye, eleve lehet egy ilyen kirekesztettségérzet, vagy... Ez a kapcsolati konfliktusok? Egyrészt a kapcsolati konfliktusok miatt is, hiszen nagyon sok, ugye amit elmondtunk előbb, hogy nagyon sok dologban nehezíti az együttélést. Másrészt meg pont azért, mert hogy egy átlagos 12 éves ADHD-s 20 000-szer több kritikát hall életében, mint egy átlagos gyerek. Ezért mindenképpen kialakul benne valamilyen megküzdés azért, hogy őt befogadják. Olyan nagyon sok megküzdés van, de például az egyik az a people pleaser, aki elkezdi azt észrevenni, hogy ha én segítek másoknak, akkor mégiscsak befogadnak. Ha én jó vagyok másokkal, mégis befogadnak, és kialakít egy olyan életvitelt, ahol ő maga nagyon háttérbe szorul, és előtérbe szorul, vagy előtérbe hoz másokat. Tehát ő az az ember, aki belép egy szobába, és rögtön azt nézi, hogy ki hogy érzi magát, de az pont nem érdekli, hogy ő hogy érzi magát. De most ezek mindenképpen ki fognak égni felnőtt korukra. Szintén van egy típus, aki ez a nem tudom másképp, ez a pörgőgép, aki pörög, munkáról munkára megy, mert hogy nem akar azzal a szorongással találkozni, ami az ADHD-nak egyébként velejárója lehet, illetve azzal, amit ő átélt, azzal a sok bántással, és akkor ő megint csak túlterheli magát, ő megint csak belefut egy burnoutba. Tehát, hogy ilyenek is vannak, és ami felnőtt korban szintén probléma lehet, az az, hogy az új szerelmi kapcsolatok is dopamint hoznak. És ismerek egy pár embert, aki gyakorlatilag azért vált mindig új és új párkapcsolatra, mert azt az érzést keresi. És itt azért nagyon fontos egy önismereti munka, hogy miért is akarok kilépni egy kapcsolatból. Nagyon-nagyon, én mindenkit arra tudok biztatni, hogy induljon el az önismereti úton, mert ez nagyon sokat segít. Így van. És szeressük önmagunkat is. Hát ez meg a másik, és ezt nagyon köszönöm, hogy behoztad, mert hogy akit nagyon sokat bántanak gyerekkorában, az tök mindegy, hogy jó szándékkal, tehát mindig a nevelő, a szülő az jó szándékkal teszi azt, amit mond a gyereknek, de mégis nem azt az üzenetet fogja kapni, főleg azért, mert nem tud engedelmeskedni annak, amit kérnek tőle, hanem azt fogja kapni, hogy én nem vagyok jó, nem vagyok szerethető. És felnőtt korban az, hogy én nem vagyok jó, nem vagyok szerethető, az abszolút azonnal elveszi az önbizalmat, és az egész egyszerűen lehoz minket az életről. Tehát ami mindenek előtt a legfontosabb lépés, hogy meg kell tanulnunk önmagunkat szeretni, a szó pozitív értelmében. És elfogadni magunkat. Ennyi, ez a kettő. Ennyi, igen. Sok néző átélte már, hogy jól tanultam, mégis szétesek, mármint hogy felnőttként. Hogy van ez? Hát úgy, hogy nagyon sokan gyerekkorunkban megtanulunk egy csomó kompenzáló tevékenységet, amivel kompenzálni tudjuk a feledékenységünket, vagy a figyelmetlenségünket, vagy bármit. Ami egy darabig ideig, óráig működik, de amikor belelépünk a felnőtt korba, és más élethelyzetekben mérettetnek meg a mi gyengeségeink, ott egész egyszerűen nem vagyunk még fölkészülve ezekre a helyzetekre, tehát időn míg kialakítjuk a saját túlkompenzáló vagy kompenzáló mechanizmusainkat, illetve van úgy, hogy az nekünk egyszerűen túl sok. És mik a kompenzációs stratégiák akkor? Hát nagyon sokan ugye maszkolnak, tehát hogy ezt úgy hívják, hogy maszkolás, ugye azért nehéz. Elrejtik a tüneteket. Például aki gyerekkorában sokszor felejtette dolgokat, és nagyon sokszor ugye megégette magát, az mondjuk 100-szor visszaellenőriz valamit. Például ez is egyfajta maszkolás, vagy próbálja túlszabályozni magát, vagy például a munkájában
ilyen nagyon nagy rendszerességet csinál, hiszen, vagy nagyon-nagyon rendszerez, táblázatokat csinál, stb. Ez azért van, mert ő tudja azt, hogy ha ő ezeket a kereteket nem állítja föl magának, akkor szétesik. Igen, ez gyakorlatilag a munkagyerek több felelősség. Igen, és akkor tehát, hogy van, aki ezzel meg tud küzdeni, de van, amikor nem. És ez miért csúszhat felnőtt korra ez a felismerés? Mert az iskolarend az egyfajta helyzet, és oda van ideje fölkészülni, hogy jó, akkor ezt a gyengeségemet így kompenzálom, ezt ezzel kompenzálom, ezt azzal kompenzálom. A felnőtt korban meg egyszerűen tök új helyzetek vannak, egy munkahelyen meg kell feleljek, születik gyerekem, stb. Tehát, hogy annyi olyan terület van, ahol nem vagyok fölkészülve a kis kompenzálásokkal, hogy ott azért lehet egy kis probléma. Szuper. Meg azért valljuk be, hogy minden embernek a felnőtté válás az egy olyan folyamat, ami igenis stresszes. Tehát nem csak az ADHD-sokat viseli meg szerintem ez a váltás, hanem mindenkit. Jó, hát a harmadik részben a megoldásról beszélünk. Kezelésterápia, coaching és egy konkrét eszköztárat adunk a mindennapokra, ha jól emlékszem, ez lesz. Jól emlékszem? Igen, jól emlékszem. Oké, szuper. Köszönjük szépen az érthető válaszokat. Írjátok meg kommentben, mi volt a legnagyobb aha-érzés, és melyik témát kéritek külön, esetleg a párkapcsolat, munkahely, vagy szülőség ADHD-val, vagy csak küldj egy emojit. A következő részben 10 olyan eszközt adunk, amit holnaptól ki tudsz próbálni. Csatornatagok már láthatják a harmadik részt, nyilvánosságra kb. 4 nap múlva kerül. Köszönjük, ha ezzel is támogatod a csatornánkat. Ha hasznos volt, lájkold, hype-old, oszd meg, iratkozz fel, meg minden egyéb. Úgyhogy köszönjük szépen, sziasztok, találkozunk legközelebb. Szia, Dóri! Sziasztok! Szia!